Hogy köszönál is? Hol? Páprics.
Hova ül a tehén a buszon? Hova? Legelőre. Melyik az a bogár, amelyik legkevesebbet játszik focit? Meg! Csere, bogár. Mikor tartunk? Attól tartunk. Mikor a országok túlroljátél idegen? Ahhoz, hogy beljük a palotába, ahhoz ezt a dárdát át kell dobnod a várkodra legmagasabb. Marokra is ragadta az óriási szerszámot középen, s nekifutva a kislány elhajította fölfelé az épület magas irányába. Mint kitárcsányú madár emelkedett az óriás forma, s a nehéz acélba készült fegyver, mintha mágnes vonzotta, egyengedte volna meredek ujját. Hajítása sikerült. A kislány beléphetett a várba. Kihalt termet s üres folyosó. Levegőtlen ablaksorok, gyertyák, temetőkre emlékeztető cserépnövények. Minden csupa árnyék, szárnyas ajtó. Kis hősünk benyitott a trónterembe. Itt ült Magyarország királynője. Engedelmessége. Valamikor még mi is a földön éltünk, a naps, a csillagok alatt, de ellenség tört országunkra, bár volt fegyverünk, katonasságunk, mi a békét választottuk. Ám de a győzteseknek ez se volt elég. Föltéten engedelmességet követeltek. Az, hogy apróra, vonásra vonásra azt tegyük, amit mondanak nekünk. És mi úgy léptünk, úgy mozdultunk, úgy hajoltunk, s úgy mosolyogtunk, ahogy ők létek is mosolyogtak. Ekkor született a tükör. Így született meg Tükörország. Ettől fogva élünk tükörben, álom s valóság között, mindazt ismételve, mint diktálnak nekünk. De hagyjuk, ami orvosolhatatlan. Szóljunk arról, mi orvosolható. Kislányom nagy beteg, csak a tenger levegő menthetné meg. De a tengeri Tükörország elejét vesztette lakói, soha el nem érnek. Karodban kéne elvinned kislányomat a tenger tükörpartjára, oda, ahol egyedül kristálytiszta, s mint a só, gyógyító erejű a levegő. Gyógyíts meg, bízunk benned, indulj hát az úton, figyelj magadra. Sok évéből megmaradt arcán. A kislány érezte azt, hogy a toronyba igen nagy magasságba érkezett, és különös módon azt is érezte, hogy kislány otthon a keveretlen, sötét hajának nincs foglalatában egy kislány az, aki alérte a kislány. Lehajolt érte, karjába emelte. Karjában tartva indult el vele Tükörország felemére. Az égi lámpák elmaradtak, a sejemelnő fényes erdeje sorjában megszökött, amint Tükörországnak távoli, senki földjére érkeztek. A kislány karjában a királylánya. Kéz a kézben futotta, futotta. Sikla, ott egy pokor, minden kavi.
nap nem érte idejüket. Boldogságunknak sem volt ideje, de bármennyi idő is eltelt, jó kedvükre és jó erőben érkeztek meg Fűzőország peremére, arra a bizonyos határa, hogy egyetlen kecskendő ellet választ le a fölényi lábukhoz. Itt hol vagyunk, mondta a királylány, s átlétek az üvegzapot. Az asszony csak átlétek volna, mivel hogy csak a kislányból keresztül, míg a királylány a üveg túlsó oldalára remek. Hiába volt minden, hiába borultak. Nem láttam már többé. Kapottunk sírva két felől, a láthatatlan üvegre. Két hazát ezen út, áthághatatlan határ vágott a ketté. A tükör és a valóság határa itt van bármi között. Soha többet nem juthatok el Tükörországba. S lassan